Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit ezen a csodaszép havazós napon. Január 15-e van, és a mai videóban több mindennel fogunk foglalkozni. Viszont mielőtt belevágnánk a témába, meg szeretném nektek köszönni azt, hogy ennyien megnéztétek a 2-es villamosról szóló videómat. Több mint 8000 fölött jár nézettségben, és hát a mai nap sem engedjük el őket teljesen, hiszen szintén a villamosokkal fogunk foglalkozni, és méghozzá az új kaffok érkezésével, hiszen 51 darabot rendelt a BKK, és a későbbiek folyamán további 100 darab rendelésére van lehetőség, így gyakorlatilag fiatalodni fog a villamos flotta, és 40%-ra fog növekedni az alacsony padlós új villamosoknak a száma, ami annyit jelent, hogy ahhoz, hogy növekedjen, rengeteg villamost le kell majd selejtezni. És a mai videóban ezeket szeretném bemutatni. Hát pontos információim nincsenek, hiszen nincsenek belsős köreim, meg belsős infóim, viszont gyanítani tudom, hogy mely villamosok vannak halálra ítélve, és őket szeretném a mai nap folyamán elkapni. Valamint nem csak én foglalkoztam a témával, hanem a OpenBVE Gamer nevű YouTube csatorna is, akikről el kell mondanom, hogy egyre jobb videókat csinálnak, és hát én nem vagyok olyan, mint a másik nagy, legtöbb követővel rendelkező youtuber, hogy irigykedek mások sikerére, ezért én be is linkelem ide a jobb sorokba, ha szeretnétek, nézzétek meg, ők TV6000-eseket vadásztak az utóbbi időszakban, de nem csak ők vannak halálra ítélve, hanem szerintem tátrák meg ipari csuklósok is, úgyhogy a legöregebb darabokat megpróbáljuk elkapni. Tartsatok velem! Ám mielőtt elmennénk ezeket videózni, azért szerettem volna egy kis kitérőt arra, hogy tavaly évben megjelentek olyan KCV villamosok, amik megkapták oldalt is a kijelzőt. Ugye, ha emlékeztek, az elsők között voltam, akik dokumentálták, hogy ugye a régi táblák helyett kijelzőket kapott a néhány korszerűsített Ganz csuklós villamos. Ugye a végén már mindegyik megkapta ezt, tehát már hagyományos táblással nem igazán lehet találkozni, max az ipari csuklósok esetében. És hát most elkezdték az oldalsó kijelzőket is szépen fejleszteni, hogy oldalt sem régi tábla legyen, és rengeteg ilyen van. Ugye nem mindegyik kapta még meg, például a 1330, a 1336, 1337, 1346, 1347, meg a 1354, amiről én tudok. Aztán én nem vagyok ennyire benne, és nem szoktam ezeket ennyire lekövetni pályaszám alapján, de én velük találkoztam, amik már ezzel a oldalsó kijelzővel rendelkeznek. Valamint még szerettem volna kitérni arra, hogy most jelenleg hogy áll Budapest villamos állománya, miből hány darab. Na, érkezik is a 1330-as pályaszámú KCV 7-es, ennek már oldalsó kijelzője is van, tehát nem csak elől, hanem oldalt is kapott helyet. Nagyon kevés rendelkezik még ilyennel, láthatjátok, ki is van írva rá, hogy 2B. Jön egy újabb KCV, a 1337-es, ami szintén megkapta az oldalsó kijelzőket. Ő most a 2-es viszonylaton megy, úgyhogy oldalt is lehet olvasni, hogy hányos járat. És a 1354-es is megkapta az oldalsó kijelzőket, láthatjátok. Elég gyönyörű itt a hóesésben filmezni a KCV-ket Kossuth Lajos téren. És érkezik a 1336-os, ami szintén oldalsó kijelzővel rendelkezik már. Láthatjátok is. Ugye a BKK bejelentése alapján gyakorlatilag a KAF villamosokat elsősorban szeretnék bővíteni a már jelenleg közlekedő vonalakon. Ugye a budai oldal ebből most kimarad. Szeretnék ugye növelni a számukat a 14, a 69, a 42-es vonalakon, valamint új villamos viszonylatokra is bevezetni. Például ide tartozik a már rég beharangozott
kettes villamos is, amihez el kell végezni majd az infrastrukturális felújításokat, valamint kerülni fog belőle a 23, a 24-es villamos vonalra is, valamint az 51A és a 62-es vonalra is tervezik bevezetni. Hát ugye nyilván a 62A, 51A vonalon a TV6000-esekből fognak selejtezni, nyilván a 2-es, 23-as vonalról pedig leginkább a régi ipari csuklósokat fogják selejtezni, akiket az előbb bemutattam. A 47-49-en valószínűleg még marad az ipari csuklósokból, hiszen azok már nem tudom, hogy nevezik ezt szakmailag, mert mondom, nem vagyok benne, azt hiszem félárbócos áramszedő, de ha hülyeséget mondtam, mondjátok meg nyugodtan, nem értek hozzá, de azokat már ráncfelvarták, és azok valószínűleg még maradnak, sőt a KCV-k is maradnak, úgyhogy nem kell őket siratni itt a 2-es vonalon, sőt lehet, hogy még a 47-49-re kerül át egy-két darab belőle. Azért felírtam nektek a pontos adatokat, hogy ne az legyen, hogy hasraütésszerűen emlékezetből próbálom elmondani, most egy kicsikét jobban felkészültem. A VIN menetrend jármű állományi listáját vettem alapul, tehát ott számoltam össze pálya számok alapján, hogy meg típus szerint, hogy hány darab van most jelenleg Budapesten állományban a villamosokból. Hát meglepőek az adatok, hiszen ipari csuklósból 34 darab van, még KCV 7-esből 30 darab van jelenleg, TV6000-esből 85 darab van állományban. Ugye az 5 modulos KAF-ból 56, amihez érkezik majd, illetve a KAF 9 modulosból 17 darab. Ugye ezt nem kell félreérteni, tehát nem csak 5 modulosak fognak érkezni ebből az 51 darabból, hanem 9 modulosak is, amik valószínűleg a régi Tatra T5, C5-öt váltják, ugye azok, amik nem lettek korszerűsítve, tehát nem a K-tátrákat, hanem a régi T5, C5-öket, amik jelenleg általában az 1-es A vonalon közlekednek, ugye sűrítő járatként a csúcsidőben, valamint a kombinóból ugye 39 darab, 40 darab volt eredetileg rendelve, de egyet ripityára törtek, vagyis 2 ripityára törtek, és abból fabrikáltak össze egyet. A T5, C5-ből, ami szerintem el fog végleg tűnni, vagy legalábbis szerintem marad egy-két darab azért belőle, 18 darab van jelenleg, ugye látszik is, hogy milyen kevés a számuk, és a legmeglepőbb, hogy a korszerűsített Tátrából, tehát a K-tátrából 298 darab van, ami azt jelenti, hogy ugye ezek 2-es, 3-as csatolással közlekednek, ha egy átlagot vonunk, akkor is kb. 120 darab van, így összecsatolt egységként, meg ugye a T5, C5-ből is általában, hát hogyha elosztjuk, olyan 9 darab, vagy még annyi sem, úgyhogy valószínűleg ők teljesen ki lesznek váltva. Na de akkor dokumentáljunk és próbáljuk meg megkeresni a legöregebb villamosokat. Itt a 1439-es ipari csuklós, ami az egyik a régebbi daraboknak, bár már megkapta az új szignált, tehát úgy értem, hogy a legújabb felszállásjelzőket, tehát már valamennyire modernizálva van, ez még a régi áramszedővel van ellátva, és valószínűsítem, hogy ő is talán a halállistára kerülhet. Itt áll velünk szembe a 1444-es IC, és azért valószínűsítem, hogy ők fognak a halállistára kerülni, hiszen a 47-49-es vonalon már a ráncfelvart IC-k járnak, tehát valószínűleg ők maradnak, ez a régi hagyományos pedig lehet, hogy el fog tűnni, és helyettük fognak érkezni ide a KAF-ok a 2-es villamos vonalra, tehát ugye sokan a KCV-ket féltik, de nem a KCV-ket fogják kiváltani, hanem ezeket a legrégebbi villamosokat valószínűleg, és ugye a 51 darab KAF-ból csak néhány fog kerülni a 2-es villamos vonalra, hiszen rengeteg helyen szét fogják őket szórni.
Érkezik a 14-19-es. Valószínűleg ő is utolsó évét éli. És ő még a régi retro. Az előbb bemutatott 14-19 valószínűleg halállistára kerül, ugye mert nagyon régi és őt nem újították föl. Viszont itt van, amiről beszéltem, a 14-41, a félárbócos áramszedővel ellátott ráncfelvart villamos. Ők biztosan maradni fognak szerintem a 47-49-en, hiszen rengeteg pénzt költöttek az újrafényezésbe, illetve a modernizációba. Márha csak a áramszedőket nézzük meg, a teljes vezetőfülkét, úgyhogy tőlük még nem kell búcsúzni. Na de jelenleg ennyit mutattam az ipari csuklósokból, érdemes ezeket filmezni, mielőtt végleg eltűnnek. Én tényleg nem tudom, és nincsenek belsős információim, tehát még egyszer megemlítem, hogy ezek csak felvetések tőlem, hogy valószínűsítem, hogy azok a ipari csuklósok tűnnek el, amihez egyáltalán nem nyúltak hozzá, nem újították föl őket, úgyhogy foglalkozunk most a TV6000-essel, hiszen ebből is van egy pár darab, és igen, ezteket a OpenBVL Gamer videójából tudom, hogy melyik TV6000-esek azok, amik a legöregebbek, bár ugye nem mindig jelenti azt, hogy azokat selejtezik le, hiszen lehet, hogy egy öregebb jármű megbízhatóbb műszakilag, mint egy fiatalabb, tehát nem csak a kor számít a járműveknél, de a legöregebb darabokat megpróbálom elkapni, amiket ő is bemutatott, például a 1575, ami most fog érkezni itt a 24-es vonalon, és egy igazi retro darabot is, ami az 51 olyan jár, a 1583, de először utazunk a 1575-tel. Érkezik is a 1575-ös, amit ha jól emlékszem, azt mondták, hogy ez még a 70-es évekbeli darab, 2002-ben került a állományba, és hát igen, nem túl szerencsés, hogy pont most érkezett be a 2-es villamos, és rengeteg utas most hagyja el a megállóhely területét, de itt jön ez a szép darab, ami műszakilag már nem annyira a legjobb. Ahogy ezt a srácok is bemutatták, elég kopottak az ülések. Nézzétek meg, hogy nem épp a legszebb állapotban van, az üvegek sem. Ugye eredetileg ez volt a 6031-es Hannoverben, úgyhogy eléggé öreg darab, hiszen ha jól tudom 60-tól kezdték, vagy 6000-től kezdték őket számozni, és ez még a 70-es évekbeli darab, mi átkerült ide a BKV-hoz. Szóval a srácok szerint valószínűleg ő lesz az egyike, akiket kivált majd a KAF, úgyhogy igen, mert a 24-es vonalra is jönnek, és ő 1575 a 24-es vonalon szokott mindig szolgálatot teljesíteni, úgyhogy ő lesz az egyik leselejtezett darab, úgyhogy búcsúztassuk el őt, és tudom, hogy sokan imádjátok a tevéket, de néhányat azért ki kell szortírozni, mert a 85 darab használt villamos nem éppen a legfrissebb állománya Budapestnek. Ki is halad a 1575-ös, és lassan megyünk át a 51 A vonalra elkapni a 1583-ast.
Közben a 1450-es is parkoló pályán, és ő is a régebbiek közé tartozik, amik egyáltalán nincsenek modernizálva. Még a régi berregős indítási jelzővel vannak ellátva, és hát lehet, hogy neki is ezek az utolsó hónapjai, utolsó éve, és helyette jön majd a KAF, és hát sajnálatos módon lehet, hogy ő is majd a bontóban végzi. Csak hogy bemutassam nektek, ez a 1578-as, ami ugye eredetileg a 6057-es pályaszámot viselte. Ő egy egész jó állapotban lévő darab, aminek már ledes fényszórói vannak, valamint látjátok a padlót is, hogy új padlója van, illetve az ülések sem a legrosszabb állapotban vannak. Valószínűleg ő még marad, sőt, szerintem ő is majd fel lesz újítva, és szuper banán lesz belőle. Egyébként még a leszállási jelzők, meg a lenyíló lépcsők is remek állapodnak, örvendhetnek, de szerintem fel fogják őket újítani, azokat, amik megmaradnak. Viszont a 1583-as, amit el fogok kapni, az egy régi retro darab, és mindjárt meglátjátok majd a különbséget a kettő között. Na, érkezik is a 1583-as, ami annyi felújítást kapott, hogy a homlokfalon is van irányjelzője, mint az összes többinek, viszont belülről egy igazi retro darab lesz, amit mindjárt meg is láttok, hogy miért. Utazunk vele Koppány utcáig egy megállót, aztán meglátjátok. Ugye ez az eredetileg 6008-as darab, annak is a B végénél állunk jelenleg, és amiért az igazi retro, hát már a pályaszámból is ki lehet találni, hogy ugye azért TV6000, mert 6000-től számolták, ezért ez volt a 8. legyártott darab Hannoverben is, amit megvásároltak, és hát nézzétek meg, még régi gumipadlója van, úgyhogy köszönöm a Open BVL Gamernek a tippet, mert tudtam, hogy vannak ilyen darabok, csak így pályaszám alapján nem voltam eddig tisztában vele. Láthatjátok, már ütött, kopott itt a ajtó felett is, illetve hát az elemek sincsenek nagyon a helyén, nézzétek meg, hogy rezeg. Ahogy megyünk, nincsen a helyén a csavar, úgyhogy még azt is kihagyták belőle. Ő egy öreg darab, valószínűleg ő is selejtezésre kerül majd, úgyhogy addig filmezzétek meg, utazzatok vele, mert őt is szerintem KAF fogja majd kiváltani. Hát, fájdalmas a búcsú, de egyszer mindennek modernizálódnia kell, és valószínűleg ő is a 70-es éveknek a terméke. Itt vagyunk a Koppány utcánál, és nem azért, mert nem tudnának, mert nagyon jó ki van találva a menetrend, tehát nem tartja fel a 2B villamos sem, de szerintem a 21. században egy ilyen végállomási megoldás nem éppen célszerű, úgyhogy hát ugye ez az 51 alviszonylat, amikor bevezették a 2B-t, eredetileg Ferencváros vasútállomásig járt, aztán úgy gondolták, hogy feltartja annyira az egyes villamos forgalmát, hogy de a Koppány utcához hozták el, ami egy iszonyat nagy baromság itt végállomásozni egy villamosnak. Itt is jön a 1583-as, már vissza is fog, és utazunk vele vissza egy megállót. Egyébként gyönyörű darab, tehát kár érte, viszont hogyha selejtezni kell, hogy nyilván nem a szuperbanánokkal fogják kezdeni, hanem az ilyen régiekkel. És azért valljuk be, ez a gumipadló sem egy rossz ötlet, attól függetlenül, hogy retro, és nem olyan, mint a újabb daraboknál, sokkal biztonságosabb, hiszen kevésbé csúszós. Bár ugye az se annyira csúszós, hát jó kérdés, nekem nem csúszik annyira a lábam, az biztos. Látjátok, eredetileg
ha jól emlékszem, gyerekkoromból voltak olyan darabok, ahol volt ilyen TFT monitor is, és ment rajta ilyen természetkép, miközben kiírta a megállókat, hát ő is közéjük tartozott, de leszerelték róla sajnálatos módon. És forog be ide egy KCV, jön éppen Ferencváros kocsiszínből a 1350-es. Ugye nagyon rég használták már az 51A villamosok ezt az átkötést, leginkább már csak kocsiszíni menetre szokták alkalmazni. Egy szó mint 100, gyakorlatilag nem tudom pontosan, hogy mely villamosokat fogják selejtezni, de biztos vagyok benne, hogy selejtezni fognak, amikor megérkezik majd mind az 51 darab KAF villamos és forgalomba áll, úgyhogy addig érdemes filmezni ezeket a járműveket, amik tehetitek, mert valószínűleg ők fognak legelőször eltűnni. Tudom, hogy nagyon sokan szeretitek a TV6000-est, az ipari csuklósokat, de azért gondoljatok bele, hogy mégiscsak a 21. században élünk, és nagyon le vagyunk maradva nem csak az osztrákoktól, de már a környező Szerbiától is. Tehát ideje lenne már igazán nyugati európai színvonalat elérni, és azért reméljük, azért egy-két darab megmarad nosztalgia menetbe, és találkozhatunk különböző eseményeken velük. Én valószínűsítem, hogy a TV6000-esekből is egy része az meg fogja kapni majd a felújítást, tehát a fix lépcsős kialakítást, a másik része pedig selejtezésre kerül, tehát ebben a formában, ebben a lenyíló lépcsővel már nem igazán fogunk találkozni, hiszen ez elkerülhetetlen, valamint az ipari csuklósok is, amik még a berregős indítási jelzővel rendelkeznek, ők is nyugdíjba vonulnak, és valószínűleg azért egy-két darab meg fog belőlük maradni, a többi pedig a bontóban végzi. Úgyhogy hát sajnálatos, mert tudom, hogy nagyon sokan, akik imádjátok a közlekedést és a járműveket, ezekért a retro darabokért dobog a szívetek, és őszintén bevallom, filmezni én is ezeket filmezem szívesebben, viszont utazni, én szívesebben utazok egy PET palackkal. Tehát hiába mondjátok azt, hogy műanyag villamos, meg rossz az ajtó kialakítás, ez mégiscsak kényelmesebben utazok egyik pontról a másikra vele. És ugye ezek az új kaffok is majd át lesznek alakítva a korábbihoz képest, hiszen szoftveres frissítést is csináltak rajtuk, valamint a oldalsó falak is mások lesznek. Őt nagyon sajnálom, hogy nem tudtam jelenleg filmezni. Elméletek próbafutáson megy a 2258-as, amiről a BKK már közzétett fotókat, viszont amint utasforgalomban lesz, akkor mindenképpen elmegyek, és megnézzük, hogy mi a különbség az első, illetve a második széria, mert volt azért egy második széria is, illetve hát ez a harmadik generációs lesz. Igazából nem generációs, tehát most ezt elsiettem ezt a mondatot, mert végül is második generációs, viszont a harmadik beszerzett darabok lesznek, tehát kíváncsi leszek rá. Ha tetszett a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és hát lesz még erről szó. Klasszik Tátrát sajnos most nem tudtam videózni, hiszen jelenleg most nem közlekedik, csak csúcsidőben, de remélhetőleg majd róla is fogok készíteni felvételeket, hiszen nagyon közel vagyunk ahhoz a dátumhoz, hogy megjöjjenek a kaffok, és ők búcsúzzanak tőlünk. Addig is legyetek jók, sziasztok!